Az első és legfontosabb kérdés a témában, hogy mit tehetünk a hasmenés ellen. A hasmenés tünetei igen kellemetlenek lehetnek, és jelentősen korlátozhatják a mindennapi tevékenységek elvégzését, így különösen fontos, hogy minél hamarabb átvészeljük őket. Szinte minden ember tapasztal élete során hasmenést, amelynek gyakori tünetei lehetnek a rendszeres vizelés és székelés, hasi görcsök és a puffadás. A hasmenés gyakran a szervezet védekező válasza a gyomorbélrendszerben fellépő zavarokkal szemben. Videónkban megmutatjuk az 5 leghatékonyabb megoldást, ami hasmenés ellen alkalmazható. Hidratáció. Az egyik legkézenfekvőbb és leghatékonyabb megoldás hasmenés ellen a folyamatos hidratáció. A hasmenés különösen veszélyes lehet a kisgyermekek és az idősebbek esetében, mivel felléphet a kiszáradás kockázata. Tanulmányok kimutatták, hogy a felnőttek esetében a sportitalok és a vény nélkül kapható megoldások egyaránt hatékonyan működhetnek a hasmenés kezelésében, viszont kisgyermekek esetében a rendszeres szoptatás és a tápszeres ellátás lehet a legjobb megoldás. Az idősek számára a folyamatos gondoskodás és az odafigyelés az, ami segíthet. Nagyon fontos, hogy gondoskodjunk az ő megfelelő hidratáltságukról is. Probiotikumok. A probiotikumok olyan jótékony baktériumok, amelyek azon dolgoznak, hogy a bélrendszerben az egészséges bélkörnyezet fennmaradjon. Ezek a mikroorganizmusok bizonyos élelmiszerekben is megtalálhatók, beleértve a sajtokat, a céklát, a túrót, az étcsokoládét, a zöld olajbogyót, a savanyú káposztát, a kovászos kenyeret és a kefírt. De ezen kívül a probiotikumok akár por vagy tabletta formájában is megvásárolhatók számos patikában. De miért is fontosak a probiotikumok? A bélrendszerben élő jó baktériumok fontos szerepet játszanak a gyomor megfelelő működésében. Amennyiben felborul a bélrendszerben található egyensúly, például az egészségtelen baktériumok és vírusok túlsúlyba kerülnek, úgy megjelenhetnek a hasmenés tünetei. Ezért is különösen fontos a probiotikumok pótlása, hiszen hatékony megoldást nyújthatnak a kellemetlen tünetekkel szemben. Fontos azonban megemlíteni, hogy bármilyen probiotikum készítmény alkalmazása előtt érdemes egyeztetnie háziorvosával a lehetséges mellékhatások miatt. Vény nélkül kapható gyógyszerek. Orvosi felügyelet mellett számtalan vény nélkül kapható gyógyszer segíthet a hasmenés tüneteivel szemben. Az erre kifejlesztett készítmények alkalmazása enyhítheti a hasmenés okozta tüneteket, azonban a kiváltó okokat nem szüntetik meg. Amennyiben krónikus hasmenésben szenved, úgy semmilyen esetben sem javasolt ezen gyógyszerek alkalmazása orvosa beleegyezése nélkül. Továbbá gyermekek esetében szintén megfontolandó a vény nélkül kapható gyógyszerek alkalmazása, ilyen esetekben forduljon inkább házi orvosához, akivel közösen megegyezhetnek a lehetséges kezelési módszerekről. Ételek, amelyeket javasolt fogyasztani. Habár a hasmenés esetén ellentétes javaslatnak tűnhet az étkezés, vannak olyan ételek, amelyek segíthetnek enyhíteni a hasmenés tüneteit, és biztosíthatják, hogy a szervezete ne gyengüljön le még jobban a kieső étkezések miatt. A legjobb ételek azok lehetnek, amelyek alacsony rosttartalmúak, mivel ezek segíthetnek megszilárdítani a székletet. Ezek közé sorolható a banán, a fehérrizs, az almaszósz és a pirítós. Ezen kívül a zappelyhet, a főtt burgonyát, a sült csirkét bőr nélkül, és a csirkehúsleves szintén jól tolerálja a szervezet hasmenés esetén. Ételek, amelyeket érdemes elkerülni. Ahogy említettük, a hasmenés tüneteinek kezelése érdekében az alacsony rosttartalmú ételeket érdemes fogyasztani, azonban a sült és zsíros ételeket a gyomor ilyen esetekben nem tolerálja jól. Mindenképpen megfontolandó a magas rosttartalmú és puffadást okozó zöldségek és gyümölcsök fogyasztása is. További kerülendő élelmiszer az alkohol, a mesterséges édesítőszerek, a bab, a brokkoli, a káposzta, a karfiol, a csicseri borsó, valamint a kávé, a kukorica, a jégkrémek, a zöldleveles zöldségek, a tej, a borsó, a paprika, az aszalt szilva és a tea. Összegzésként elmondható, hogy a hasmenés ellen már kutatások által alátámasztott lehetőségek is rendelkezésre állnak, amelyek hatékonyan mérsékelhetik a kellemetlen tüneteket.
A videóban felsorolt 5 módszer minden esetben hatékonyan alkalmazható az akut hasmenés kezelésére, azonban ha a probléma rendszeresen fennáll, úgy mindenképpen javasolt felkeresnie házi orvosát a lehetséges okok kivizsgálása végett.